soha nem állt még 2-1-jel, és soha nem sikerült még a 3 első hazai mérkőzést megnyerni, most pedig erre is van lehetőség, hiszen a Debrecen és a Nyíregyháza után a Fehérvár lehet a harmadik, de hát ehhez nagyon sokat kell tenni, és egyelőre nagyon messze vagyunk, hiszen most kezdődik a mérkőzés. Az első kosár. Görli adós volt a jó teljesítménnyel. A Szombathely elleni mérkőzésen nem igazán dobott jól. Múrál vele futtából egy 3-asba, és ez is jó. Hát összes többi játékosa. Dukics verekedett közben a lepattanóért Keller Ákossal, aki el tudta hozni a játékszert, úgyhogy megint a Fehérvárnál van a labda. Wood. Szép a kiosztás, Hollis. Megint üresen. Egyik legnagyobb fegyvere a védekezés. Itt is fel kell venni tehát a harcot. Dukics, Görli. A vendégek, aztán Szabó Zsolt hozza el Gilchrist elől, majd egy fej forja volt a magyar játékosnak, érvényesítette is. És egy újabb tökéletes tripla, Molnár József pedig időt kér. Wood. Reméljük, hogy ma is látunk majd Kolti 3-asokat. Dukics. Szabó Zsolttal nagy párharcot fognak majd vívni. Ő is bedobja mindkettőt. Görli. 6 ponttal megy az Alba, 14-8 az állás oda. És megint Wood nyúl oda. A Bács megyei székhelyen tanulta meg a sportág fortéjait. Hollis. Közben visszajött Wood a vendégeknél. A 3 amerikai mellett most Leckley, valamint Juhos van fent. Hollis. Wood. Szépen megcsinálták. Gyakorlatilag Wood megint akadálytalanul dobhatott. 22-39. Görli. Moore. Wood. Két csapatnak 3-3 személyhibája van. Tanács Attila, majdnem megvolt a labda, így azonban emberforban voltak. Szabó Zsolt pedig ki is használja, hogy nincs kosár. De jó lett volna meglepni a vendégeket ezzel a óriás passzal. Hát Wood pedig akadálytalanul megy be. Rá. Egy újabb dobás nélkül kijött. Hát most a Fortuna is a fehérváriak kezére játszott. Leckley pedig Odi és Gilchrist. Gilchrist próbálja meg megállítani, jó volt az árás Leckley-től, a labda pedig már Woodnál. Kiteszi megint triplára, ami természetesen Dukics van bent. A vendégeknél pedig Bódi, Medve és Leckley is, valamint Juhos. A kezdőből egyedül Wood, aki rögtön egy 3-assal nyit, ez hihetetlen. A 11. tripla. Milán megint belepiszkált egy kéz. Wood először elküldi Dukicsot, majd könnyedén teszi fel. Másodperc. Wood. Wood. Ahogy Moore az első két. Szabó Zsolt. Wood. Szép volt a csel. A vendég 3 pontos. Hatalmas különbség. Csorvási Milán gyakorlatilag Wood kezébe